Naponkénti áhítatok. 2024. június 4-e. Kenyeret, ne süteményt. Ami mindennapi kenyerünket add meg nékünk ma. Máté evangéliumának 6. részéből a 11. vers. A történelem olyan szakaszában élünk, amikor egyáltalán nem aggódunk az élelem miatt. A boltok tele vannak élelmiszerekkel. Nekünk nem számít, hogy esik vagy sem, hogy süt-e a nap vagy sem, vagy hogy miként boldogul a mezőgazdaság. Teljesen természetes számunkra, hogy mindig van kenyér az asztalon. Már elfelejtettük, amit a szüleink vagy a nagyszüleink meséltek arról, hogy nem volt mindig kenyerük, és hogy várták az árpa beérését, és a felhők járását figyelve azért imádkoztak, hogy aratáskor ne essen az eső. Azt is elfelejtettük, hogy a múltban többször is volt éhség, nélkülözés, és megtörténhet, hogy a jövőben is lesz. Megfeledkeztünk arról, hogy a táplálék szempontjából is az Úrtól függ az életünk. Jézus a Mi Atyánk imádsággal tanított meg imádkozni. Azt tanácsolja, hogy a mindennapi kenyerünket attól kérjük, aki teremtett, és a legjobban ismeri testi szükségleteinket. Kérjünk egyszerű és egészséges táplálékot. Kerüljük a bonyolult, finomított, cukorral és zsírokkal telített egészségtelen ételeket. Kenyeret kérjünk, ne süteményt. Mennyei Atyánk azt akarja, hogy legyünk egészségesek. De mi is akarjuk ezt? Megfelelő dolgokat kérünk tőle? Ellen Gould White, a Nagyorvos lábnyomán című könyve 283. és 284. oldalán néhány tanácsot ad a kenyérkészítésre vonatkozóan. Ne készítsük fehér lisztből, mert így megfosztjuk magunkat számos tápanyagtól, hanem használjunk teljes kiörlésű lisztet. Ne adjunk hozzá szódabikarbonát, mert egészségtelen, de tejet sem, mert akkor a kenyér nem fog elállni olyan hosszú ideig, mintha vízzel készült volna, és a gyomorban is hamarabb fermentálódik. Készítsünk kisebb méretű kenyeret, mert így hamarabb átsül, és az élesztő spórák is könnyebben elpusztulnak. Sose fogyasszunk a kemencéből frissen kivett, meleg kenyeret, mert nehezen emészthető. Csak abban az esetben fogyasztható frissen, ha élesztő vagy kovász nélkül készült. A legkönnyebben emészthető számunkra a kétszer sült, vagyis a szeletekre vágott, majd a sütőben újra átsütött kenyér. Mától kezdve neveld arra az ízlésedet, hogy fogadj el a tápláló, teljes kiörlésű lisztből készült kenyeret. A mai áhítatot Adina Morar orvos írta.